A mai videót szponzorálta a Lamax. A fenéket el ne hidd, ezt a Budget Lamax X9.2-es akciókamerát én vettem még karácsonyra, és mivel elérhető videók viszonylag pozitívak róla, de így utólag azért sok tapasztalattal felfegyverkezve mindenképpen szerettem volna egy miért ne vedd meg, amíg ezeket nem tudod róla videót. A kamera ebben a dobozban érkezik néhány kiegészítővel. Na jó, baromi sok kiegészítővel, főleg ha figyelembe vesszük, hogy jelenleg 40 000 forint környékén kapható. Vannak itt mindenféle tartók, rögzítőeszközök, keret, 40 méterig vízálló tok, távirányítós óra, külső mikrofon, szóval ez egy tök jó kezdőcsomag szinte bármihez. Ja, és ez a cetli, ami azt mondja, hogy semmiképpen ne dugjuk gyors töltőre, mert az kinyírja az eszközt. Érdekesség és fontos lehet, hogy valószínűleg több verzió is létezik belőle. Nyilván szétnéztem vásárlás előtt a YouTube-on, és mindenki micro USB-s töltőportot mutogatott, ezen viszont USB-C van, szóval vásárlás előtt mindenképpen nézz utána, hogy mi lesz a dobozban. Sajnos a kamera önmagában nem vízálló, azt talán a W szériás kameráig tudják, de a hozzáadottokban 40 méteres mélységig biztonságban lesz, ha pedig bárhova rögzíteni szeretnénk, mágneses és egyéb rögzítési lehetőség hiány kénytelenek leszünk ebbe a keretbe belepattintani. Tud magyarul, de baromi gyengén. Például a tovább az azt jelenti, hogy valami be van kapcsolva, szóval a képstabilizátor lehet ki, vagy tovább. Apropó képstabilizátor. Nem kevés fejfájást okozott, hogy nekem semmilyen nyelven nem volt elérhető, konkrétan meg se jelent a menüpont egészen addig, amíg nem nyomtam egy factory resetet. Az első PAV kamerás videóhoz például ezt az akciókamerát használtam, és azért lett csak utólagosan stabilizálva, mert konkrétan nem volt stabilizálás menüpontom. Mondhatod, hogy biztosan én állítottam el valamit, annak ellenére, hogy így vettem ki a dobozból, de ha így lenne, akkor is logikusabb lenne csak jelezni, hogy ez most éppen nem elérhető, mint teljesen eldugni a menüpontot. No de mi is az igazi gond, és mi az, amire mégis tökéletesen tudom használni? A gond a képminőség. Tűzőnapon is borzalmasan gyengem. Kényreagálom túl? Neked mi erről a véleményed? Írd meg kommentben. A képstabilizátor, amit kapunk, ha van elég fény számára, akkor korrekten teszi a dolgát, nem tökéletes, de nem is borzalom, kevés fényben viszont abszolút felejtős. Szóval egy viszonylag csendesebb helyen sétálva, ilyen hangja van a beépített mikrofonnak, és ugyanott sétálva ilyen hangja van a hozzáadott külső mikrofonnak. Az egyértelmű, hogy nem rajzolja ki a 4K-t, de szerintem még a Full HD-t sem. Ezt próbálja meg azzal kompenzálni, hogy valami digitális élesítést ráhúz, borzalmas az eredmény, részletek nincsenek, színeknek semmi köze a valósághoz, a becsillanás pedig jelentős. Egyfajta időutazás ez a múltba. Állíthatjuk a felbontást és FPS számot 720p 30 fps és 4K 60 fps között, alul vagy felül exponálhatjuk a felvételt, állíthatjuk a fénymérés módját és meg egy rakat apróságot, de sajnos izót és záridőt például direktben nem állíthatunk, így lövésünk nincs, hogy pontosan milyen beállításukkal kerül rögzítésre a felvétel. Az ATR-ben és este minden felvételünk zajos lesz, ha pedig ilyenkor 30 helyett 60 fps használnánk, úgy felhúzza az izót, mintha pixelek helyett Lego kockákból raknák ki a képet. Képes amúgy fotózni is, amit nem ajánlok, de hogyha éppen lemerült az ember telefonja, akkor a semminél jobb. Kivéve, hogyha este van, mert akkor nincs olyan ember, aki stabilan meg tudja tartani a kezében, hogy ne legyenek elmosottak a képek. Mi az, amire mégis használom? Budapest belvárosában élek, itt semmi szükség nincsen saját autóra, ellenben időnként azért csak hasznos például kirándulásokhoz egy autóm. Erre remek megoldás a Vigo, Limo, Gringo, amikben tök jól használható kis mobil, nem permanensen rögzített dashcamként. Sokkal drágább kamerákkal szemben egyáltalán nem melegszik, szóval, hogy 3-at kap, automatikusan bekapcsol az autós módnak hála, ilyenkor loop recordingban elkezd rögzíteni, és ilyen 5-6 órás autótakat simán végig rögzít. Nekem az a személyes véleménye, hogy ha ezt a kamerát veszed, nagyon kell tudnod, hogy erre képes, és nagyon kell tudnod azt is, hogy hosszú távon ez tényleg elég a te célodra. Különben a klasszikus, olcsóbb lett volna a drágábbat venni, csapdában találod magad. Ez egy icipici csatorna, ahol minden interakció számít, szóval ha tetszett, dobj egy lájkot, iratkozz fel, és ha bármi kérdésed van, írd meg kommentben. Köszi szépen a figyelmet, köszönöm, hogy itt voltatok, jövő héten ismét találkozunk. Sziasztok!